Tanulószoba. Minden, amit gyermekünk fejlődéséről tudni kell. Beiskolázás 2021. Köszöntöm Önöket! Az iskoláskor elérése az egyik legnagyobb mérföldkő egy kisgyermek és családja életében. Sokan már alig várják, míg mások azt érzik, nem jött még el az ideje. Posta Júliát, az Ormos Intézet képességfejlesztő központjának szakmai tanácsadóját kérdezem. Mi most a jelenlegi helyzet, hogyha 6 éves kort eléri a kisgyerek, akkor mindenképp iskolába kell mennie, van-e a szülőnek ebbe egy kis játéktere, van-e a fejlesztő pedagógusnak ebbe játéktere, hogyha úgy érzi, a gyerek még nem érte el ezt a fejlettségi szintet? Érdekesen alakult az iskola kötelezettségnek a dátuma, illetve az iskola kötelezettségbe való belekerülés. Korábban május 30-áig, aki betöltötte a 6. életévét, az volt iskola köteles. Utána volt egy időszak, amíg augusztus 31-ig betöltötte a 6. életévét, akkor vált iskola kötelessé. És különböző módozatai voltak annak, hogy egy gyermek mikor kerüljön iskolába. Lehetett kérni egy év vagy két év későbbi iskolába menést is, és korábban ezt az óvónő, illetve a szülő döntötte el, kettőjük közös véleménye, illetve probléma esetén a nevelési tanácsadó, vagy ahogy most mondják, a pedagógiai szakszolgálat segített ennek eldöntésében. Jelenlegi szabályozás úgy szól, hogy minden gyermek, aki augusztus 31-ig betölti a 6. életévét, az iskola kötelezett, illetve a szülő kérheti január 1-től 15-éig azt, hogy még egy vagy két évig óvodában maradjon. Ilyenkor mindig az óvónő, illetve az óvoda segítségét kell kérnie. Tehát már januárban látni kell azt, hogy esetleg augusztusra, szeptemberre a gyermek nem tart még azon a szinten. Így van. Egyébként ezt általában már sokkal korábban is látja egy figyelmes szülő, hiszen 3-4 éves korban is látszik már egy gyermeken az, hogy az iskola érettséghez szükséges képességei nem úgy alakulnak időben, mint ahogy azt az életkori sajátosságokban elvárjuk. Tehát ez kell akkor a szülő véleménye? Kinek a véleménye kell? Még az óvodái? Az óvodái, igen. A rendszer szabály az úgy szól, hogy január 1-től 15-ig az oktatási hivatalhoz kell a szülőnek beadnia egy kérvényt, amit alátámaszthat speciális szakemberek véleményével, érdekes módon az óvodáival nem. Amennyiben van valamilyen javaslat, a korábban elkészült szakvéleménye a gyermeknek, tehát már 3-4 éves korában kiderült, hogy valamilyen nehézsége, eltérése van, és csatolja ezt a szülő, akkor az oktatási hivatal automatikusan többnyire megadja neki ezt a lehetőséget. Milyen nehézségek esetén van erre lehetőség? Említettük korábbi adásokban például, hogy lehet, hogy a kisgyerek még nem tudja megfogni a ceruzát, mert még nem tartotta az ő kis keze, hogy erre képes legyen. Ez például már elég ok arra, hogy halasszon egy évet? Nem, sajnos önmagában egy ilyen ok nem elég. Azt ugye tudjuk, hogy egy általános iskolás, 6 éves iskola kötelező gyermeknek a magassága el kell, hogy érje a 120-130 cm. Ennek ellenére több olyan gyermekről tudunk, aki a 100-110 cm-t is alig éri el, és mégis iskola kötelessé nyilvánítják. Általában ahhoz, hogy óvodában maradhasson még egy évet, ahhoz a kognitív képességeinek az elmaradásában kell nagyobb hangsúlynak lennie, tehát a gondolkodási képességeinek, a feladattudatának, az emlékezetének és a figyelmének kell olyan szinten elmaradnia, hogy ez indokoltá tegye azt, hogy ő tovább óvodában maradjon. Mit ad ez az egy év pluszban a gyerekeknek? Az óvodában kellő mennyiségű fejlesztést kapnak ahhoz, hogy utána iskolába tudjanak menni? Elvileg igen. Tehát elvileg akkor, amikor az oktatási hivatalhoz a szülő benyújtja ezt a kérvényt, akkor alátámasztja megfelelő indokokkal. Ezekhez a megfelelő indokokhoz hozzárendelnek később fejlesztéseket, de sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy az óvodák nagy többségében nincs meg ez a fejlesztési struktúra. Legjobb esetben logopédus van. Akkor lehet, hogy itt is ismét visszakanyarodhatunk oda, hogy a fejlesztés iskola előtt szinte minden gyereknek nagyon fontos lenne, annak is, akinek nincsen semmilyen problémája, hiszen ki tudja, hogy mondjuk januártól augusztusig ő mennyire éri el azt a szintet, hogy szeptember 1-én beüljön az iskolapadba, és így vigyázba üljön. Bizony, így van, ez egy nagyon-nagyon labilis helyzet, ugyanis a gyerekeknek nem csak a képességei fejlődnek, hanem a gyerekek agya is érik. Tehát bizonyos szintig lehet, hogy lassan fejlődnek, de lehet, hogy hirtelen ugrásszerű változás következik be, és mégis iskola élet lesz a gyermek akkor, amikor 6 éves lesz. Ez lutri. Szüksége van fejlesztésre előtte is, hogy biztosan tudjunk dönteni. Hol lehet segítséget kérni? Ki tud ebben dönteni, hogyha az óvoda esetleg ebben nem partner?
Az óvodának mindenképpen partnernek kell lennie benne. A szülő, ha úgy érzi, hogy nem éri el a gyermek azt a fejlettségi szintet, amire szüksége van, az óvodát kell megkérnie, hogy a nevelési tanácsadónak a helyi szakszolgálatához küldje a gyermeket vizsgálatra. De azt is tudni kell, hogy ez közvetlenül a 6. életévet megelőző évben már nem végzi a szakszolgálat, nem végeznek iskolai érettségi vizsgálatot, hanem vagy ezt megelőzőleg kell az óvodának fordulnia oda, vagy már abban az időszakban, amikor a szülő beadja a kérvényt. Tehát már 4-5 éves korban nagyon résen kell lenni, hogy hol tart a kisbaba, mennyire fejlődik a kisgyerek. Így van. Ezért beszéltünk ennyit a képességek kialakulásának korai szakaszairól. És ezért nagyon fontos egyrészt az otthoni fejlesztés, másrészt, hogyha probléma van, akkor nagyon-nagyon-nagyon hamar szakemberhez fordulni. Ennek lehet, hogy nem is győzzük eléggé hangsúlyozni a fontosságát, hiszen ezek a problémák megoldhatók még kisebb korban, míg később már komolyabb gondokat okoznak akár az iskolában is. A szülő felelőssége is megoldhatja. Említette korábban, hogy nagyon fontos az, hogyha a szülő azt érzi, hogy a gyerek még nem tartott, akkor igenis legyen egy kicsit erőszakos, és menjen végig, és orvostól orvosig akár, hogyha szükség van rá. Miért fontos ez, hogy a szülőben benne legyen ez a harci düh? Azért fontos, mert a gyerekért egyedül a szülő felelős. Az iskolában, az óvodában senki nem lesz olyan szerető személy, mint az ő szülője. Az ő szülője ismeri őt egyedül, és az ő szülője fogja tudni támogatni őt mindaddig, amíg erre szüksége van. Hát figyeljünk a gyerekünkre, álljunk érte, és fejlesszük, amennyire csak lehet. Köszönöm szépen!